Folyamatosan érkeznek a segítségkérő hívások a miskolci rendészethez a járványhelyzet miatt. Mivel a 70 éven felüliek ellátása a rendkívüli helyzetben az önkormányzatok feladata lett, ezért arra kérik az időseket, hogy aki segítségre szorul az étkeztetés megszervezésében, vagy az élelmiszerek, gyógyszerek beszerzésében, az hívja a rendészet zöld számát. Ne tessék menni közösségbe, ne tessék menni közösségi közlekedéssel. A központban már csak nem 100 hasonló hívás futott be. A miskolci önkormányzati rendészet az ellátásban segít, hogy az időseknek ne kelljen kimenniük az utcára. A koronavírus járvány legveszélyeztetettebb korosztályának az alapellátásban segítenek a rendészek. Abban az esetben, hogyha ő vállalja az otthonmaradásnak a feltételét, és nem lép ki a lakásából élelmiszerellátásról, ételellátásról, gyógyszertári látogatásról, tehát az ottani termékek beszerzéséről, vagy pedig a csekkes pénzfeladásról szól a mi tevékenységünk. Ehhez arra van szükség, hogy az idősek felhívják a rendészet ingyenes számát. A rendészeti vezető hozzátette, hogy egyhetes bevásárlásokat teljesítenek lista alapján, és lemondásig, vagy a járványhelyzet megszűnéséig folyamatosan nyomon követik az időseket. A rendészek folyamatosan járják a várost. Ezt a számon kollégák felveszik önnel a kapcsolatot. Igen. 70 éves eltöpszik múl. Én már 78. A bevásárlás, a gyógyszerek beszerzése, a csekk befizetés, vagy a melegétel rendelés lehetőségét azok vehetik igénybe, akik csak úgy tudnák megoldani, hogy elhagyják az otthonukat. Ezt a számot kell majd hívni, hogyha valamire szükségem van. Felírom, hogy mi kell, és akkor... Nagyon aranyosak. Kovács Máténénak fia segített megtalálni a rendészeti ellátást. A befizetésre váró csekeket már oda is adta. Az idős hölgy elmondta, hogy alapvetően önellátó, de a mostani helyzetben nagyon örül a segítségnek, mert nem kell az utcára mennie. Én csak most, hogy nem tudok kimenni, emiatt csinálom azt, hogy kérte a fiam, mert ugye ő Pesten van, ő is már 64-65 lesz most májusban, tehát ő se nagyon jött, mondtam is neki, mert mondta, hogy jönni fog, mondom, szó se lehet róla, maradjon a haza, én itt maradok, és majd én megoldom, ugye, hogy tudom, csak annyit kértem tőle, hogy próbáljon ugye utána járni, hogy tudnék hozzájutni egy ilyen segítséghez. A segítséghez a 0680 46 00 46-os számot lehet hívni napi 24 órában. A rendészet munkatársai kérik az időseket, hogy csak az hívja őket, akinek nincs olyan közelben élő rokona, aki tud segíteni. Aki egyedül van és vállalja, hogy nem megy ki az utcára a járványhelyzet végéig, azoknak tudják segíteni az ellátását.